Figyelem. Gyerekek, ne essünk szét. Bírjuk ki még ezt a 23 órát. 2. kamera, adj egy totált a nappaliról. Olyan szűrőd nincs, amelyik ízlésesebbé teszi? Mutasd infrában? Nem, hagyd le, ez még rosszabb. Nem. Na mindegy. Mi a helyzet a stúdióban? Mutassuk meg a sztár vendégeket. 8-as, menj végig a 3 kurván. Szépen, finoman. Aztán állj meg a sztárszínészen. Jó lesz. 3. kamera. Putyú valamit ír a konyhaasztalon. Menj rá. Úgy látom, X-eket rajzol egy pólóra. Ja, dedikál. 5. kamera, figyelj, 5. Béci önbeszélőre. Menj rá, amikor mondja, hogy kit szeretne vendégül látni, Pamela Anderson és Csonka András közül választhat. Na, halljuk, kit választ. Csonka! Azt hiszem megvan a következő kiesőnk. 4-es kamera. Nem mutasd olyan sokáig Rolandot. Én is tisztelem, hogy vállalja önmagát, de ez egy homokos BKV ellenőré nem a nagy elő. Kérek egy külsőt. Víz alatti kamera a jacuzziból. Menj rá Olgira, hátulról, mint a partizánok. Miért nem mozog? Belefulla? Semmi gond, szóljatok a Máté Krisztának, jöhet a stábjával. Figyelem! Adjuk be a 7 kérdését. Nézzük csak, mi fogja megmozgatni a fél országot. Szól-e Anci Putyunak, hogy vigye ki a szemetet? Igen, ha erre nem robbannak a telefonvonalak, akkor semmire. Azért megkérdezném a szerkesztőtől, aki kitalálta a kérdést, hogy mind kívülálló mit gondol az intelligenciáról. Úgy látom, a stúdióba megérkeztek a Meleg Fesztivál küldöttei. Ja, nem, ez még csak Kozsó új fiú csapata. Ha-ho, nappali, nézzük a feladatokat. Egy igényes popdalt kell írni és előadni. Kérem a monitorra a szükséges 10 szót. Baby, Osi, fáj, ne, parti, várok, gyere, szeres nélküled. Ez nem könnyű feladat. Keressen a kamera egy értelmes arcot. Egy. 2, ha ezt megoldod, felterjesztelek Oscar-díjat. 5. kamera. Már megint lemaradtál egy ritka pillanatról. Anetka magára kapott egy ruhadarabot. Na most már cseszheted, már megint levette. Ne aludj, mész a lottósóba és kamerázhatod non-stop a golyókat. Gyerekek, mi van a hálóban? Mit akar Béci meg Móni? Az adásmenet szerint ma nem ők dugnak. Hát tényleg elegem van ezekből a karrieristákból, kezdem visszasírni a régi szép időket, amikor patkánykísérleteket filmeztem. Csodákat tudtam tenni egy darab sajttal, de itt még a pszichológiai szakértőkhöz is pszichológust kell hívni. Na mindegy, adjuk be őket gyorsan, mert a másik csatornán elindult az esti családírtó magazin. Szedjük össze magunkat, mindent bele. Hajrá Béci, hajrá Móni! Vegyük le a korhatárkarikát, nem kell az oda, fölborul a képi egyensúly. Azt a takarikai fekete csikkal, Móni arcát. Kapcsoljunk a konyhába. Tudjátok, késleltetett dramaturgia. Mi volt ez a hang? Zotyó pukizott. Alig hallottam valamit. Na, mi nem rakjátok oda azt a kurva mikrofont, ha valami lényeges dolog történik? Na, vissza a hálóba. Én is látom, hogy Béci már unja, de maradj rajta, ilyen az élet.
Megjött Kit is! Egy szűkebbre, 3 ember, az még nem Brupensex. Tudom, hogy sír az ORTT, holnaptól majd jöhet a brómos tea. Mit csinál még Carlos a WC-ben? 15 perc matyizást nem adhatunk. Majd vágjátok meg erős 8. Semmi baj, gyerekek, mi olyan nézettségnyerésben vagyunk. A második csatornán éppen Medgyessy küzd a magyar nyelvvel. Tekintsük át, mi lesz a további. Mindenki dugott már mindenkivel? Rendben. Mityu nem akar, impotens, mindegy. Küldjünk be neki egy üzenetet, hogy beteg az anyja, övsömör, vagy mit tudom én. Remélem hazahúz a francba. Na, vegyük már végre fel azt a kibaszti jótékonysági felhívást. Ne a zuhanyozót mutasd! Ja, vagy úgy? Ó, ezt rögzítsük VHS-re is, otthonra, mert megérdemeljük. Most még egy kicsit elmegyek egy Big Mac-re, ti csak folytassátok, valóságérzékenyen.